Sziasztok! Hát ezer éve, hogy az utolsó dalküldi karantén dalküldi dalt felvettem, de hát apropó van. Itt vannak a 2020-as minőségi csodálatos, fergeteges évnek a vége, és összebeszéltem Karcsival, azért mégiscsak illene ezt valahogy nekem is méltóképpen megünnepelnem. Úgyhogy ugyanennek a dalnak szomorú apropója van mégis nekem, és szerintem általánosságban is a reményről szól, mert ha nem is tudjuk, ha nem is hiszük, de mindig van kibe kapaszkodni, van hova előre nézni, és van mit várni, ami jó. Úgyhogy ezzel szeretnék nagyon boldog új évet kívánni mindenkinek. Vigyázzatok egymásra, vigyázzatok magatokra, és bujék! Amikor vége az utolsó dalnak is, az utolsó hang is szétfoszlott már. Magányos tárgyal az elhagyott színpadon fölborult széken, s konok homály. Papírlapok, tépett plakát a lábunk alatt. Ki mondja meg, daingból, segíts nekem, vigyél haza, fogd a kezem, szeles nagyon, fáradt vagyok, és nehéz a szívem. Vigasztalj meg, ha nem is hiszed, hogy szebb lesz a holnap, mondd, hogy lehet, mondd, hogy lehet. Nem is tudod, hogy hiszek neked. Amikor vége az utolsó dalnak is, és a varázslat szétfoszlott már. Mi lesz veled? Egyedül hagy a zajos tömeg. Sebzett vagy is, te sem tudod, hol a helyed. Maradj velem, segíts nekem, vigyél haza, fogd a kezem, szeress nagyon. Fáradt vagyok, és nehéz a szívem. Vigasztalj meg, nem is hiszel, hogy szebb lesz a holnap. Mondd, hogy lehet, mindig lehet, ha nem is tudod, ha nem is hiszel. Thank you.